kicsit csendesebben, fiú. Karácsonyra készültünk, sok-sok titok vár. A fenyőfán feldíszítve szokott helyén áll. Zöld ágain csodás fények, tánca csillogó. Gyertyafényben vígan táncol a csillagszóró. Karácsony éjjel angyalok szállnak, a szeretet szárnyán magát találnak. Karácsony éjjel, akárcsak régen, a szeretet ott van a márkasz szívében. Karácsony éjjel angyalok szállnak, a szeretet szárnyán magát találnak. Karácsony éjjel, akárcsak régen, a szeretet ott van a márkasz szívében. Istenjön az erdő szélén, titkon arra vár, hogyha eljön a karácsony, szép ruhában áll. Zöld ágain csillog, villog, sok-sok csodás fény, alatta minden ajándék, egy újabb remény. Karácsony éjjel angyalok szállnak, a szeretet szárnyán magát találnak. Karácsony éjjel, akárcsak régen, a szeretet ott van a várnak szívében. Karácsony éjjel angyalok szállnak, a szeretet szárnyán magát találnak. Karácsony éjjel, akárcsak régen, a szeretet ott van a várnak szívében. Karácsony éjjel angyalok szállnak, a szeretet szárnyán magát találnak. Karácsony éjjel, akárcsak régen, a szeretet ott van a várnak szívében. Karácsony éjjel angyalok szállnak, a szeretet szárnyán magát találnak. Karácsony éjjel, akárcsak régen, a szeretet ott van a várnak szívében. Jaj, én már alig bírom ezt a nagyon modern gyors tempót. Egyre nehezebben gyorsabban táncolni, nem? Hát, neked lehet. Szerintem ez a mostani már nem is olyan trendi. Nem is tudom, talán lehetne kicsit változatosabb. A hangszerelést és a táncot is fel kellene dobni valamivel. Abszolút egyetértek mindkettőtökkel. Azért nem baj, ha megtartjuk ezt a jó kis szokást, de alig várom, hogy egy kicsit izgalmasabbá varázsoljuk. Nekem már van is ötletem. No, de most feladatunk van ugyebár. A többiek már szorgalmasan teszik is a dolgokat. Keressük meg mi is a varázslatra váró barátunkat. Ott is van. Csak tudnálad lennének, miért pakolják tele a dobozokat ennyi karácsonyi kacattal. Biztos, hogy ez még kellene fog a folyosóra. Csak pár napról van szó. Persze, hogy kell minden. Ebben van az emeleti és az
feladatot, mondjuk meg is bánom, legalább hasznos elfoglaltság lesz. Hamarabb telik az idő a buszindulásig. Ki meg rossz idő van, legalább esne a hó. Alig láttam már havat, nem vagy karácsonykor, de télen se. Na persze, a klímaváltozás. Jut eszembe, remélem nem akad el szállítás közben az ajándékon. Tudjátok, azt az iPhone-t kértem. Az értelom már úgyis rossz lett. Ti mit kértetek karácsonyra? Elmegyünk még karácsonyra Budapestre a szület, aztán névnapulat és síelős szállás. Mert még hétre volt egy szabad hely karácsonykor a koronaszállodában. Biztos az lesz. Én is telefont kértem. Az enyém már elromlott. Alig tudok rajta netezni. Van egy nagyon jó oldal, én onnan kértem néhány dolgot. Jaj, mert karácsonykor csak ezzel lehet foglalkozni. Anyaim már október óta gyártják a karácsonyi ajándékokat, hogy mindenkinek meglegyen a családban. Fogalmam sincs, mit kapok, nem szoktam előre kérni, bár jó lenne egy okos óra. Láttam egy galaxit a neten. Mi mostanában csak külön. Na, meghoztam a Még ez is, minek erre a pár napra, úgyis jön a téli szünet. Van egy nagyon jó zseboldal. Mi mostanában csak külön közben ez a parti, jól érti? És ez viszont szerintem ez ilyen. Gyorsan, dobáljuk fel a fára. Látta meg magát karácsonyfát az előadában? Megcsináljuk olyanra. Nálunk is ilyesmi lesz az idén. Jönnek az urak a somlék, és ott lesz meg a nagyinék is. Mi mostanában csak külön ünnepelünk közben ez a parti, jól érti? És ez viszont szerintem ez Legyen ilyen és olyan is. Az olyan különlegességnek. Na, veled, milyen segítesz? nem ráérünk. De talán így szoktál segíteni a padíszítésben. Ja, persze, nem szoktam azt a részükön. Életnek az évben szoktam segíteni. Minden évben meg olyan izgalmas. Ó, de szép lett minden. Jöhet a karácsony. Ma próbálják is a karácsonyi műsort a színpadon. Hallgassunk csak vele. Karácsony készül emberek, szép és tiszták legyetek, súroljátok föl lelketek, csillogtassátok kedvetek, legyetek újra gyermekek, hogy emberek lehessetek. Amikor kigyúlnak a karácsonyi fények, együtt kell dobbanni az emberek szívének. Szóljon idén arról, minden mese ének, varázslata van a szív szeretetének. Nyisd hát meg szívedet, öleld a világot, minden ember legyen örömmel megállott. Mosolyogj is fel szóval, öleléssel, tiszta érzésekkel, mind szívedbe vésel. Teremtésre szeretőt érhető világot, amit az ember eddig még nem látott. Megfőz szíveket, közben szeretettel legyen a világon boldog minden ember. Karácsony ünnepén az a kívánságom, legyen boldog mindenki ezen a világon. Itt is, ott is, mindenütt legyen olyan béke, mint ami az emberek szívében van.
pillanatos sorozata. Mindenkiben a teljes és tökéletes. Mindegyik egyes szám az időjön során. A legtöbbet a múlt hibáiból tanulhatunk. A múlt a jövendő tükre. A múltban elkövetett hiba a jövő bölcsessége. A múlt létezik, de a jövőt minden atom, minden csillag, minden élőlény, minden pillanatban újraalkotja. Múlt nélkül nincs jövő, és minél gazdagabb a múltad, annál több forralmat kapaszkodhatsz a jövőben. A jelen az a pont, amelyben a múlt és a jövő összetalálkozik. A múlt elválaszthatatlan része a jelennek, mint ahogy a jelen sem egyéb, mint a jövendő kezdete. A múlt emlék, a jövő titok, A jelen ajándék. a múlt azért létezik, hogy emlékeztesse a jelent, de lehet ez máshogy is. A múlt a jövőért marad fenn. Segítsünk tisztában látni földi barátunknak is. Érzitek, mekkora szüksége van most erre? Biztos ráadom, hát ilyen valóságos álmod ki vagy te? Az elmúlt karácsonyok angyala vagyok. Karácsony szent estére lesz. Elvisznek egy kis időutazásra. Gyere, mutatok neked valami érdekeset. Ki? Mit akarsz? Jaj, ne! Hová viszel? Papi, ugye te ráérsz velem játszani? Nagyon várom már a Jézuskát. Hát a hoz szép színes szeruzákat és egy mesekönyvet. Tudod mit? Inkább mesélek neked arról, milyen volt az én karácsonyom, amikor annyi idős voltam, mint te. Te is voltál ennyi idős, papa? Hol vagyunk? Mit gondolsz? A nagy épnál, de valahogy olyan réges, mint nem. Ő itt a pap. Figyelj csak, ez volt az a karácsony, amikor apukád nagy elhatározásra jutott. Nem látnak minket? Mi szervek vagyunk? Nem látnak, csak láthatatlan laptopon vagyunk. Tudom, hihetetlen a számodra, de én 1957-ben voltam 7 éves. Akkoriban egy kis faluban kapon éltem a nagyszüleimnál. Nálunk szokás volt, hogy karácsony előtt összebeszéltük a korabeli és nagyobb fiúkkal, hogy elmegyünk betlenezni.
Kérlek égig üstödem, tőlem is vagy kenyerem, szívem tudom úgy szeret, mint én ezt a kenyeret. Ujjamból kedvencem, ez fúrtam én szívesen, de itt van neked a nap, legyen tiéd Jézusom. Szerint lászolja magam, utoljára maradtam. Üres kézzel állok itt, de szívemben él a hit. Nem hittem, hogy gonosz rám ezen a szép éjszakán, de hiszen hű leszek, és mindig nagyon szeretlek. Késő van már éjszaka, induljunk el áthaza. Hadd aludjon Jézuska, pihenj te is, Mária. Szűkös ugyan szállásotok, de ma József vigyáz rátok. Nézd csak kicsikét, az Jézuska milyen szép útcipőt csapkát hozott neked. Szépen felöltözve tudsz menni az iskolába. Köszönöm szépen, nagyon szép. Így meg egy szép játékkatona. Ezt is neked hozta a Jézuska. Tetszik, ugye? Köszönöm szépen, nagyon szép. Hall nekem, gyerekem, mert sokat dolgozom, és mindig megkérdezem, mit szeretnék kapni karácsonyra. Jó, hát ezt nekem nem meséltem. Ez úgyis nagyon régen volt. Tehát akkor sem emlékszik rá. De miért hoztad rá? Mi köze nekem ehhez? Most már tudod, hogy miért dolgozik olyan sokat apunknak. De nagyon sem vetted észre, hogy milyen szeretettel vették körül. Gyermekként, de inkább az ajándék a figyel. A karácsony mindig fontos családi ünnep volt. Együtt voltak, hogy ültek egymásnak. Apukám most már öltözik, és szép díszekbe öltöztetheti a lakásunkat. De mégsem lett túl barátságos, és segítőt készít karácsonyfájt. Nem szoktál, hogy ilyen vagyok, akkor is foglalkozhatnának többet, ha igazán ide figyelnének rám, hogy talán nem kiáltódnának számomra ez a karácsonyi boldogság az néz cicomat. No és erre emlékszel? Hát ez meg mi? Hogy kerül ide a Jézuskának elküldött levelem? Elhagyta véletlenül? De ez nem csak az én írásom rajta, hogy honnan kell megrendelni és mennyibe kerül. Ez nem lehet igaz, az én karácsonyi varázslatom csalás, vagy csak véletlen és nem is így van. A Jézuska úgyis kitalálja, mit szeretnék igazán karácsonyra. Igen, emlékszem erre a pillanatra. Nagyon rossz érzésem támad. Elutáztam, hogy anyaimnak nem szólok róla, mert akkor elveszik a karácsonyi izgalmas várakozást. Ha megmondom, mit szeretnék, az nem olyan izgi, mintha Jézuska hozza. Ez így zavar. Olyan jó lenne, ha sokáig megmaradhatna a karácsonyi várás, pedig annyira szeretem anyát és apát, tudom, hogy ők
Dehogy, karácsony van, ünnepelek. Ó, de modortalan vagyok, engednek, hogy bemutatkozzak. A jelen karácsony angyala vagyok. Na persze, valami misztikus agyarjárás van ma, nem vagy valóság. Gyere velem, van egy kis dolgunk ma éjjel. Dehogy megyek. Miért tetted el? Olyan furcsa volt a kis dolg, nem értem, mikor van a karácsonynál. A téli született mindenki kezét vennám. Valamiért utálja ezt a karácsonyi mizériát. Hogy lehet nem szeretni a karácsonyt? Ne legyél igazságtalan, lehet van valami titok a háttérben. Nem is tudtok semmit. Könnyű a másikat megszólni. Elég volt, el akarok innen menni. Ugyan már is? De hát te sem vagy velük teljesen őszinte. Az az én dolgom. Akkor sincs joguk ítélkezni. Segítettem még nekik jó párszor. A szúri dekorációnál is ott voltam. Mit kellett volna még csinálnom? Tegyek úgy, mintha hűre boldog lennék. Igen, de hát van valami olyan, amit még nem mondottál. Mondjuk nekem is van, amit kevesen tudnak, például, hogy szuper, hogy elmegyünk sírálni, de annyira félek, mert most sohasem volt sírjész a lábamon. Mi lesz a mi nevünk? Biztos, amit esetleg volt a sírálás. Ahogy minden más is jól lesz a Köszi, Anna, hogy mindig tudsz egy-két biztató szót mondani, ami segít. Különben, nálunk sem olyan szupán minden, mert apának vette egy visszautasíthatatlan külföldi munkája, amit holnap hajnalban már megéljen is Oroszországba végétlen. Mit látnék az karácsonykor csak örülnek? Nálunk azért egy kicsit szomorú a helyzet, mert a nagymamám nagyon beteg lett. Kórházban van, és a négy majdnem mindig mennek hozzá, így nem igazán foglalkozik sem karácsonyi dolgokkal. Akkor biztos valami komoly bele lehet. Sajnálom, azért biztosan jobbra fordulnak a dolgok. A már jó gyógyszerek ügyesnek ki van a kórházakban. Biztosan jobban lesz a mamán. Azt hiszem, most már igazán indulhatunk. Szóval senkinek nem olyan töké a karácsony, amit gondoltam. Látod, ami tökéletesnek tűnik, sem mindig az. Azt hiszem, most már igazán indulhatunk. Legyen így. Ma még lesz egy látogató. Az ilyenő időszakban rendszeresen velük tetáltal a szobát, s nincs semmi nestok sem. Te vagy az anya? Köszöntelek, Kristóf, én a jövő karácsonyok angyala vagyok. Na persze, te vagy az a látogató, akit a karácsonyi angyal említett. Biztosan te sem vagy valóság. Nos, kész vagy, hogy már jön? Nem tudom, pontos most látom a jövőt, és ide tetszeni fog, amit látok majd. Nem biztos, de néha szembe kell nézni azzal, amitől félünk. Így nőtt fel. Mehetünk? Miért van itt egy út? A jövő nem olyan, mint a múlt. Nem egyetlen vonal, hanem
is, távolságtartónak a barátaiddal és a családoddal. Na persze, te is hallottad, miket cseteltek rólam a többiek, de azt nem felejtem el nekik. A szüleim meg jól el vannak készülődése nélkülem is. Hát persze, mondjuk a barátaid sem ismernek. Kit érdekel? A szüleim úgy is szeretnek. Előbb-utóbb meg majd lesznek igazi barátaim is, akik tényleg megértenek. Ha ez igaz, akkor nem is kell félned a jövőtől. Mi ez itt, vicc? Nem lehet, hogy ez rám. Ez én lennék. Kicsikém a szenteste van. Együtt ünneplünk? Mit ünnepelnénk, papa? Ja, tényleg, most már szokta rá ideje. Onnan egy szívesülnek, amikor megérkeznek az ajándékok. Igen, karácsony lesz. Így hívjuk. Emlékszel, tavaly is meséltem, hogy ilyenkor Jézus a születését ünnepeljük. Ajándékot adunk sok szeretettel egymásnak, segít örülünk ennek a szép ünnepnek. Csak sajnos már rég távol egymástól, így az elég megigazáljon lesnek. De papa, az már nem divat, hogy ez a karácsonyos visel. Ahhoz nem ajándék is van ezen. Hanem gondolatát, hogy ellátogatni ennyi elég, nem? Nem megyünk sehova, mert elapotál, hogy róla néznek az ajándékok. Minek utaznak olyan sokat? Várnak a szemeiknek, hogy tudnák. Így gondolod? Jár, milyen lett a világ, pedig milyen jó volt régen, amikor együtt lehetett a család, mi valamikor mindig nyitottak egy karácsonyi húzamat. Megnézzük! Nem tűnik túl izgalmasnak, de megkérdeztem anyát. Elengedtek. Apa és a népet elszállnak a halászprogramot. Persze, mindjárt. A kisgyermek Jézus. Betlehemben született 2061 éven az időszámításon kezdetén. Édesanyja Szűz Mária, nevelőapja Szent József. Csillag jelezte a születését, így a napkeleti bölcsek eljöhettek hozzá. A Jézuska megtanítja a gyerekeket arra, hogy hogyan higgyenek valamiben, amit nem látnak a saját szemükkel, vagy nem tudnak megérinteni. A Jézuska a szeretet, a varázs, a remény, a hit és a boldogság. Karácsony van. Magyarországon is elterjedt, régi karácsonyi hagyomány volt. A szülők vagy nagyszülők csengekkel jelezték a Jézuska vagy az angyal megérkezését, ami után a gyerekek végre megláthatták a cukorkával és csillogó díszekkel feldíszített fenyőfát, és a fa alól elvehették az ajándékokat. Később a gyerekekkel együtt is lehetett díszíteni a fát. Angyal, tisztán szellemi én vagyok, aki Isten közvetlen környezetében örökké létezik. Időszámításunk kezdetén mi az angyalok megjelentünk az égen egy Betlehem nevű település felett, hogy bejelentsük és együtt ünnepeljük az Isten fiának, Jézusnak a születését. A karácsonyfára is tettek az emberek díszanyagát. Mikulás a legfrissebb kutatások szerint ajándékokat hozó, fehér szakállas, piros ruhás öregember volt, aki, ahogyan a kisgyermekeknek mondták, december 6-án éjjel a jó gyermekeknek ajándékot hozott. Tudomásunk szerint egy valóban létező személy volt, Mikulás maga, Szent Miklós, aki életében segítette a jó lelkű szegényeket. Rudolf Mikulás 7. létszámosa volt. Az egész világon egyedül nekem van világító piros vagyon. Mindenki gúnyolódott és viccelődött velem ezért. Rudolf a piros orrú rénszarvas, így csúfoltak. Grinch, külsőleg nem termető és taszító, zord lelki alkattal rendelkező és rosszindulatú személy vagyok. A karácsony tervető undok Manó voltam, aki visszataszító külső és mogorvaságom miatt kiközösítetté váltam egy kifalva nevezetű helyen.
A lelkem mélyén mégis jó vagyok, így engem is lehet szeretni. A jelenlegi kutatások szerint emberek által kitalált karácsonyi figura vagyok. Manuk. Előzetes ismereteim szerint a télapó segítői voltunk, leginkább olyan feladatokat láttunk el, mint a játékok összeszerelése és becsomagolása, a rénszarvasok felszerszámozása vagy a számkarban tartása. Ez rettenetes mennyei. Azt hiszem már ennyi elég volt. Nem, ez nem lett az én életem. Csak meg lehet változtatni valahogy a dolgokat. A lehetőség már rég elmúlt. Eljöttem, ez a jövő útja. De ez lehetetlen. Olyan iszonyú, nem akarok többé így élni. Az unokámnak is kell velem karácsonyi varázslata, mint nekem. A család együtt a szeretet, amivel összetartozunk, az érintés, a mosoly, a kis Jézus születése, ünnepi hangulat kívülbelül. Ez lesz a legszuperebb karácsony. Nem felejthetjük el. Lehetetlen. Ó, de jó, itthon vagyok, reggel van, karácsony szent estének reggele van, reggel, még nem ünnepeltünk, az csak álom volt. Az átjárok a jövőben, választhatok egy újat, segíthetek másoknak, ez lesz a legszuperebb karácsony. Idő nem csak óra, nem csak másodpercekből, órákból, napokból áll, nem csak megszámolható mennyiség, hanem megszámolhatatlan minőség. Amikor megkapod, csak egy üresság. Nem tudod, hogy ez marad, hogy kipróbálod, nem fél vele. Nem az számít, mennyi időd van, hanem hogy itt kezdünk vele. Minden nap, amit ma azzal töltünk, amit igazán szeretünk, az elvesztegetett idő. Olyan idő, amit sosem kapunk vissza. A csodák mindig karácsonykor történnek, csak ki kell várni. Csodálatos varázsa van a karácsony éjszakájának. A kemény szívek megrázulnak, a remény vesztek bizakodóvá válnak, a felnőttek ismét boldog gyermekek lesznek, a fagyos karácsonyi elleoldanak az emberi szívek kemény páncéljai. Mi vagyunk a múlt, és bennünk a jövő, a mából születik a holnap jelő. Messze rég a cél, de távol már a rajt, mindig volt előtt, és még talán lesz is majd. Minden ember mögött van egy történet, van egy okolnak évjen. Nem azért élnek, mert ők ilyenek szeretnének lenni. Valami a dolgokban történt velük, ahogy az ilyenek lettek, de valahogy itt a jelenetben még minden helyen lehet hozni. Arra csendül a városban, se nyomja arra ébred, hogy átérett itt lenn a földön néhány kicsi lélek. Siet, hogy hozzon melegséget, örömet a népnek, hadd legyen mit továbbadni férnek, feleségnek. Karácsonyban is az a szín, hogy a család léteznek, és a családnak van a szívekben